Létre kell hozni olyan helyeket, ahol minden természeti lény menedéket talál, mert talán ezek lesznek az utolsó helyek, ahol az emberi lélek megnyugvásra lel. Budapest legrövidebb hídjától, a Szabadsághídtól mintegy 15 kilométerre a délpesti síkság szélén található 60 hektáros terület ad otthont a Soroksári Botanikus Kertnek. A létrehozott élőgyűjtemények az oktatás mellett a botanikai kutatásokat szolgálják, de ma már egyre inkább előtérbe kerülnek az ismeretterjesztés és természetesen turisztikai feladatok is. Tehát a Soroksári Botanikus Kertet 1963-ban alapították az akkori Kertészet és Szőlészeti Főiskola növénytani tanszékének részeként, és hát azóta is ennek a tanszéknek az egységét képezi, most ugye a Budapesti Corvinus Egyetem kertészettudományi karának részeként. A célja a kert létrehozásnak elsősorban az egyetemi oktatásnak a támogatása volt, tehát a bemutató növényeknek a megtermelése, illetve hát a hallgatók növényföldrajzi, de dísznövényismereti oktatásának a fejlesztésének a céljait szolgálta. Mai napig leginkább az oktatás szolgálatában áll. A Kertészeti Egyetem összes elsőéves hallgatója az egyetemi oktatás kezdetén meglátogatja a kertet. Egyhetes terepgyakorlat alkalmával ismerkednek az itt található növényekkel. Na tehát 1963-ban alapították a kertet, tavaly 2013-ban volt 50 éves a kertünk. Elsősorban iskolakertként alakult, tehát járnak ide a Corvinus Egyetemről diákok növénytani, növényföldrajzi, talajtani, meg ökológiai gyakorlatokra, és a benti növénytani gyakorlatokból is innét szoktunk növényeket biztosítani nekik. Ezen kívül a kert feladata még az ismeretterjesztés, illetve a természetvédelem. Területén értékes erdei társulás maradványok is találhatók, amelyek megőrizték a Duna-Tisza közére jellemző vegetációt. Egyik a legnagyobb magyarországi botanikus kerteknek területét tekintve, mint egy 60 hektár területen helyezkedik el, és abból egyedülálló igazából az összes többi kert között, hogy ilyen nagy területen elterülve, nagyon nagy mennyiségben, nagy kiterjedésben tartalmaz természetközeli pannon, tehát a Kárpát-medencére jellemző élőhelyfoltokat, láprétet, homokdombi, száraz gyepeket, illetve tölgyes foltokat, és emiatt egyben természetvédelmi terület is 1977 óta, és a természetvédelmi oktatást is szolgálja a kertnek a növényvilága. A csak Magyarországon előforduló pannon endemikus növénygyűjtemény is nagyon fontos. Ez nem csak oktatás, hanem kutatási célokat is szolgál. Egy-egy ilyen gyűjteményben együtt megtalálható mindaz, ami az országot körbe kellene járni, mondjuk egy kutatási gyűjtés céljából. Illetve hát ezek kertészeti géntartalékot is képeznek, ugye ki tudja, miből lesz egy idő után dísznövény vagy haszonnövény a jövőben, úgyhogy emiatt a kertnek ilyen funkciója is van, hogy gén megőrzési célokat is szolgál. Különböző növényekből gyűjteményeket hoztak, illetve hozunk létre, amik egyrészt gén megőrzési funkciónk van, másrészt meg kutatási célokat szolgál. Ez a génmegőrzés azt jelenti, hogy eredeti helyről védett növényeket engedéllyel gyűjthetünk, mi arra itt vigyázunk, és ha netán az eredeti helyén kipusztulna, akkor itt megvan, el lehet szaporítani és vissza lehet ültetni az odavaló növényeket. Ez lehet ilyen természeti katasztrófa, mondjuk néhány éve ősborókás éget. A botanikus kertek között van egy szövetség, amit nemzetközi magcserének hívnak. Ugye minden kert a számára úgymond felesleges, tehát feleslegben keletkező szaporítóanyagot, magokat, hagymákat, gumókat, bármi egyebet fölajánlja a többi kert számára ingyenesen szaporítóanyagként, és hát ugyanígy a többi kert is ezt megteszi, hát ezek között igazából gyakorlatilag a posta költséggel tudnak csereberélni és beszerezni növényeket a botanikus kertek, és hát ilyen módon a mai napig is gyarapszik végülis a kert állománya, a növényállománya. Van egy középső része a kertnek, ez a növényföldrajzi egységek, az szerint van ültetve, hogy honnét származik, tehát Amerika, Kelet-Ázsia, Kaukázus, Szibéria, Kárpátok növényei, dél-európai növények ez szerint. Akkor ez a zöld terület, az a kertünk 1/5, ez egy kékperjés száradó láprét, legközelebb Ócsán van, ilyen az ide 20 km-re délre van. Az is egy természetvédelmi terület. A kert legnagyobb természeti értékét jelenti a közel 12 hektárnyi terület. A mocsaras, vizenyős gazdálkodásra alkalmatlan láprétet a korábbi időkben legeltetésre, kaszálásra használták, így rengeteg növényfajt megőrzött, ami eredetileg is őshonos volt. Tömegesen nyílik rajta a szibériai nőszirom, nagyon sok lápréti faj virágja borítja el májusban, olyankor a leglátványosabb. Igazán szép virágos növényekből is elég jó gyűjtemény található a kertben. Ezek egy része úgynevezett ex situ természetvédelmi gyűjtemény, ez azt jelenti, hogy nem az eredeti élőhelyen, amely esetleg már veszélyeztetett, vagy akár el is pusztult, ott őrzik meg a védett fajokat, hanem ugye egy védett helyre, botanikus kertbe, arborétumba beültetve tartanak fönn belőle állományt.
Most ebből mindig nyílik valami, tehát kora tavasztól egészen őszig lehet találni virágzó növényeket. Ez szinte egy védett növény, és egyébként Magyarországon a tölgyeseknek egy nem túl gyakori növényfaja a magyar zergevirág. Ugye a rokonai azok magas hegységben élnek, onnan kaptatán ezt a zergevirág nevet. Hát itt a kertben szintén ilyen ex situ védelemként került be, tehát a termőhelytől távol, de nagyon jól érzi magát, hogy ez látszik itt mögöttem, tehát tömegesen elszaporodott, és ilyenkor talán ez a legnagyobb mennyiségben nyíló növény a kertbe egy április vége fele. Ha közelről megnézzük, akkor látszik, hogy a napraforgónak a rokon egy fészkes virágú, ugye a sárga virágai mindent elborítanak. Nem tudom, hányan vannak tisztában azzal, hogy orchideákat nem csak egy virágüzletben, vagy kiállításon lehet látni, hanem Magyarországnak a növényvilága, a flórájában és közel 80 vadon élő földben lakó orchideafaj fordul elő. Ebből a Soroksári Botanikus Kertben is olyan 6-7 faj rendszeresen virágozni szokott. Ezek között a legkorábban nyíló itt a kertben ez a kardos madársisak. Nem vetekszik igazából szépségébe ugye a termesztett orchidea hibrideket, de közelről megvizsgálva jó megfigyelhető, hogy a virága pont ugyanolyan szerkezetű, és mégis tulajdonképpen szép, csak jóval kisebb. Ennél látványosabb fajok is vannak a lápréten, csak kicsit később virágzanak majd májusban. A kert egyik eredeti élőhelyfoltja az Alföldre jellemző vizes élőhelyeket képviseli, zsombéksással, nádassal. Amikor a kertet létrehozták, a tavat kicsit kimélyítették, így egy állandó vízű tavat kaptak, amiben oxigénben szegény vizek hala, a réti csík is megtalálható volt. A nádasokban pedig madarak költöttek. A csökkenő talajvízszint és a csapadékban szegény évek következtében a tó napjainkra már csak időszakos tó. Nyitástól eltelt 51 év. A békáknak ez most nem egy jó év, bár meglepő módon ennek ellenére, hogy itt már évek óta azért általában száraz a tó a nyár végére, például a mocsári teknősök élnek és költenek is, tehát raknak tojásokat, és idén is találkoztunk tavaly kikelt fiatal teknősöket, tehát túlélik itt a csatornák alján a sárban, illetve a tó szélén levő kicsit nedvesebb részeken a száraz időszakot is. De a célunk az egyébként, hogy azt valamennyire rekonstruáljuk, tehát próbálunk végül is pályázati pénzt kérni, hogy kicsit kimélyítsük megint a meddét, esetleg van vízzáró réteggel lássuk el a közepén, hogy legyen egy állandó víz rész, ami mindig vizes egész évben, és akkor itt tényleg a kétérteknek, hüllőknek egy fontos élőhelyet biztosítsunk, ami állandóan rendelkezésükre áll. 60 évvel ezelőtt pár hektár kocsányos tölgyet telepítettek az erdészek. Amikor a kert részévé vált az erdő, akkor úgy döntöttek a kert alapítói, hogy élőhely rekonstrukcióra felhasználják a tölgyest. Tehát megpróbálnak egy alföldi gyöngyvirágos tölgyeshez hasonló állományt kialakítani, és hát ez most már zajlik, már 50 éve ugye ez a beavatkozás. Ennek következtében egyrészt a fák is megnőttek, már tényleg erdőnek néz ki ez a hajdambó telepítés, és hát az ajnövényzetében is már jó néhány olyan erdei faj elterjedt, ami az alföldi erdőkben is eléggé gyakori, így például a gyöngyvirág ugyan éppen nyílik, így április végén, május elején. Rengeteg kidőlt fa, illetve leszakadt ág található a területen, nem véletlenül, hisz természetközeli erdőállomány kialakítása a cél. Persze ez rengeteg időt vesz igénybe, tehát itt évtizedekben, akár évszázadokban lehet gondolkodni egy ilyen tényleg természetes állománynak a kialakulására, annyi idő szükséges, de ez a holdfa, ami bent van, ezt nem véletlenül nem távolítjuk el, csak ami az úton van, hogy közlekedni lehessen, mert nagyon fontos szerepe van egy erdőnek a működésében. Rengeteg élőlénynek, gombának, rovarnak biztosít életteret, vagy pedig azok elszáradt állófák, ugye a harkályoknak közismerten ugye a táplálkozóhely, illetve fészkelőhelyek is, ugye rengeteg odút tudnak belé válni a harkályok, amelyeket más madarak használnak föl, denevérek, mókusok laknak bennük. Nagyon sok különböző növényzeti közösség él itt, és ennek következtében mindig lehet találni érdekességet a területén. A Soroksári Botanikus Kert egyre népszerűbb a tanulni és kirándulni vágyó, a természet értékei iránt érdeklődők körében. Nem véletlenül, kevés ilyen értékkel rendelkező botanikus kert van a világon.